motorosok, muzikális lelkek általában csak a rockzenét szeretik. De mókusabb, dalamosabb nótákban is beleszokott néha-néha csapni. Az elég gyengén húrozott gitárjával. De ott a pálya végén lévő hölgyeknek is egy kis zenével szolgál. Mindenkinek elhúzza a nótáját. Úgy látom, a gitár is már megijött egyet, Schwarz van rajta némi szigetelő szallag, ami összetartja. Előkerül a jó kis kerti eszköz, a létra. Benézzük a pavilonba fölülről, hogy a tetőn minden rendben van-e. Mókus ezt egy nagyon-nagyon régi magyar Stunt Rider-től, Pista bácsitól tanulta. Nem akarok hazudni, szerintem 60-as, 70-es években az öreg úr néha elő szokott kerülni egy Stunt Rider versenyen. Tőle leste el ezt a trükköt. Már abban időben is Pista bátyánk az öreg Pannoniával nyomatta a dolgot. Ugyanígy ebben a formában, hogy a létrával láttam ilyen régi felvételeket, hogy a Népligetben a Pannoniával egykerekezgetett, meg így a létrára fölállva riogatta az akkori arrafelé sétálgató népet. Ez pedig jön a következő Simpson sztár. Ezen is ugyanaz a típusú rezonátorcső látható, ugyanabban a vastagságban. Át fog ugrani most. Az értes hangból boldogít minket, ugyanannyira füstöl, viszont ez már nagyon szépen bukfenzel előre. Azt hiszem, hogy Mókus elmeállapota, az sok mindent ezek után nem kell majd hozzáfűznünk. Nem normális. Elképzelem azt a pillanatot, amikor ül otthon a szobában, és azon gondolkozik, hogy kéne egy keretet hegeszteni a Simpson sztár körében, egy bukfencet lehet csinálni előre. Kéne egy fogja az évhegesztő travot. Meghegeszti az árszervimről, ráteszik, és majd délben azt próbálgatja, hogy is lehet azt létrehozni. Te vagy meg, micsoda.